Sziasztok, ez itt Levina csatornája. A mai videó a kerti hortenziákról fog szólni. Megosztó ez a növény, mert valaki nagyon fél tőle, azt mondják, hogy milyen macerás növény, sokkal egyszerűbb egy bugás vagy egy cserjés hortenzia. Ez valóban így van, de ha az alapvető szabályokat betartjuk a nevelésénél, akkor gyönyörű, szép virágokkal fog minket megörvendeztetni, és hát a színpalettája azért nagyobb, mint egy cserjés vagy bugás hortenziának. Például az Annabelle-ből, csak a tudomásom szerint a krémfehér és a pink színű létezik, mi kerti hortenziából lila, kék, rózsaszín, egészen mély ciklámen színeket is lehet látni, tehát érdemes a kerti hortenziával is törődni egy kicsit, mert nagyon hosszan virágzik, nagyon sokáig díszít, akár kertben, hogyha van egy árnyékos helyetek, vagy pedig cserében is lehet nevelni egy védett, árnyékosabb teraszon. Nézzük meg, hogy mi az a két alapvető dolog, ami szükséges a kerti hortenziák neveléséhez. Az egyik az, hogy speciális talajigénye van, savanyú, kémhatású talajba lehet ültetni, a kereskedelemben lehet kapni ilyen kész földkeveréket, ebbe fogom beleültetni, és a másik alapvető dolog, hogy tűzönapra nem lehet ültetni, tehát vagy keleti oldalra, vagy északi oldalra, félárnyékba, mert a tűzönapot nem viseli el ez a növény. Itt látjátok ezt a rózsaszín kerti hortenziámat, ami már elvirágzott, és itt az ideje annak, hogy egyrészt átültessem, másrészt pedig az, hogy visszametszem, mert látszik, hogy kezd szétesni, és a virágzás után kell a kerti hortenziákat metszeni, ellentétben a előbb említett bugás és cserjés hortenziákkal, hiszen az előző évi hajtásokon fog jönni a virága, tehát körülbelül szeptemberben fognak kialakulni ezek a virágrügyek, és hogyha tavasszal ezt visszavágnánk, akkor nem virágozna. Mivel kezdenek sárgulni a levelei, így mindenképpen muszáj lesz átültetni. Itt van egy nagyobb példány, itt egy kisebb példányt láttok, látszik, hogy sárgul a levele, tehát kevés a tápanyaga, őt is át fogom ültetni ebbe a speciális folyótkeverékbe, illetve itt láthatjátok ezt a kettőt, ők már saját szaporítású növények, nagyon könnyű a kerti hortenziát szaporítani, erről is készült már videó, úgyhogy őket is át fogom ültetni egy nagyobb cserébe, akkor kezdjünk hozzá. Megmutatom, hogy milyen ez a speciális földkeverék. Látszik, hogy tele van tőzeggel, tehát a tápanyagot azért majd kell pótolni hortenzia táppal a későbbiekben. Kiemelem a cseréből a növényt, ebbe a nagyobbba fogom átültetni. Nem kell sokkal nagyobb cserepet használni, körülbelül egy mérettel. És feltöltöm. És hogyha sárgul a levele, akkor mindenképpen tápoldatozni kell, mert nitrogén hiányra utal a levél sárgulás. De, ahogy mondtam, speciális hortenzia vagy rododendron tápoldattal kezeljük. Az ültetéssel kész vagyok, mind a négy növényt átültettem. Ne tévesszem meg senkit, hogy csak három van, a két csemetét egybe ültettem. És ha minden igaz, nagyon érdekes lesz, mert két színű lesz, ez egy halvány rózsaszín, ez pedig egy mély ciklámen színű virág, úgyhogy nagyon jól fognak mutatni, hogyha kinyílnak. Alaposan belocsolom őket, a hortenzia egyébként is vízigényes növény, és most jöhet a metszés. Ugye a ifjú növényeket most még nem kell megmetszeni, a szél úgyis megtépázta őket, ezt az idősebb példányt viszont egy kicsit igen, ugyan egy kompakt, szép növény, de ezeket a fás
szárakat le fogom róla csippenteni, hogy szellősebb legyen a bokor. Ezekre itt nincs szükség. Ezt a hátsót is. Tehát mindenhonnan a fás szárakat el fogom távolítani. Ővele is megvagyunk, és ezzel a naggyal lesz több feladat, hiszen szétesett a bokor, úgyhogy muszáj lesz kicsit drasztikusabban visszavágnom. Itt is azért elsősorban ezeket a fás ágakat fogom visszavágni, és ezekből a hosszúból is. Ez is ugye már el van fásodva a szára, ezt egészen idáig visszavágom, és mindegyik fás szárat. Ezt például egészen tőnél ki fogom vágni, felesleges, majd alulról fog hajtani. Ezen egyáltalán nincsen hajtás, őre sincs szükség. És nézzük, hát ezt is eltávolítom innen, és a magasságából is muszáj lesz, mondjuk idáig, valahogy párig visszavágom, mert egy kompaktabb növényt szeretnék nevelni, nem ilyen nagyon nyakigláb széteső növényt, és meglátjuk, hogy így látjátok, hogy sokkal szellősebb, jobban át tudja járni a levegő, és vélhetőleg meg fognak erősödni az ágak, de elképzelhető, hogy még ezt is le fogom vágni. Meglátjuk, hogy mennyire fog most az átültetés után megerősödni. Szeptemberben fogja azokat a hajtásokat hozni nagyjából, amiről a következő évben virágozni fog, tehát utána már nem szabad metszeni. Addig még esetleg ilyen alakító, csinosítgató metszést lehet megejteni, még én is lehet, hogy egy picit fogom formálni. Sajnos itt nálunk mindig fúj a szél, úgyhogy eléggé megtépázza őket. Tehát csak biztatni tudlak titeket, hogy ne féljetek a kerti hortenziáktól, mert gyönyörű szépek tudnak lenni májustól június végéig, akár két hónapon át is virágoznak, és nagyon klasszul meg lehet szárítani a virágaikat, tehát utána is még a lakást tudják díszíteni. Ezt a pár dolgot, amit elmondtam, ha betartjátok, akkor biztos, hogy gyönyörű növényeitek lesznek. Még egy trükk a végére, hogy hogyan tudjuk elérni, hogy mondjuk kék vagy lilás árnyalatú legyen a virágunk. Több lehetőség is van erre. Egyrészt a kávézac, ami még inkább savasítja a földet, illetve fenyőtűt lehet a földjébe szórni és belekeverni. És a másik, ami talán a legbiztosabb megoldás, hogy tímsóval öntözzük a hortenziánkat. 10 liter vízhez egy evőkanálnyi tímsót kell önteni, ezt feloldani, és nagy eséllyel a rózsaszín virágú hortenzia kék, illetve lilás színbe fog pompázni. Ha hasznosnak találtátok a videót, kérlek ne felejtsetek el feliratkozni a csatornámra, a lájkoknak is nagyon örülök. Köszönöm, hogy velem voltatok, jó kertészkedést, mert kertészkedni jó, sziasztok!